Szia, ebben a videóban megmutatom, hogyan súrhatsz be és szerkeszthetsz szöveget a Premiere Pro-ban. Az idővonaladon vági, csak nyomd meg a Ctrl-T-t. Ezzel létrehoztunk egy szöveget, amit átnevezhetünk, például így. Ide kattintok a kurszorral, majd Ctrl-Alt, ez kijelöl mindent. Törlöm. Ez beírom például, szia. Aztán ez egyébek módosításához az effektusbeállítások ablak kell. Ez nagyon egyszerű. Menj az ablak menüre, ott találod az effektusbeállításokat. Ebben az ablakban a szövegre, erre a nyílra itt, ekkor különböző beállítások jelennek. Például itt változtathat erre, okat nyomok, ez most ezt a szöveget látjuk. Szia. Itt találsz meg magokat és mint vonal, határ tovább. Nézd át nyugodtan, ez szerkeszt a szöveget ennek megfelelően. Másik mód a szöveg szerkesztésére, kattints az ablak alatt Social Graphicsra. Most egy új ablak nyílt, nagyobbra veszem, ahol a szerkesztésre itt is szerkesztjük a szöveget. Harakat, itt láthatjuk azokat a beállítókat, amiket módos. Így egyszerűen tud szöveget beszúrni és szerkeszteni. Ha segített a videó, örülnék egy like. Viszlát!